A magyar hírekben nem számolnak be róla, de az USA-ban kemény terror jött létre a Teslával szemben. Nem csak a Tesla cég ellen mennek a támadások, hanem a Tesla autós kis emberek ellen is. Nem is csak szóbeli fenyegetésekről beszélek, hanem kemény vandalizmusról. Festékszórókkal lefújják a kocsikat, megrongálják őket, összekarcolják, sőt felgyújtják a járműveket. És nem csak a kocsikat, hanem az autókereskedések épületeit, a Tesla töltőállomásokat is. Gyújtogatás, vandalizmus, sőt, van, hogy rá is lőnek az épületekre és a kocsikra. A Trump kabinet már többször is mondta, hogy a Tesla kereskedések és a Tesla autó tulajdonosok elleni támadások terrorizmusnak minősülnek, ami igaz. Mert mi is a terrorizmus fogalma? Terrorizmus a civilek vagy civil célpontok ellen erőszak szándékos alkalmazása, vagy azzal történő fenyegetés politikai célok elérése érdekében. Röhely, de azzal propagandáznak most a balliberálisok, hogy Trump azt mondja, hogy a Tesla ellen tüntetni illegális. Rakáshelyen láttam ezt, ahogy kiírták a Facebook oldalak. Persze Trump ilyet nem mondott, ez egy nagy hazugság. Békésen tüntetni közterületen az teljesen legális. Betörni a Tesla épületeibe és ott őrjöngeni és vandálkodni, az illegális. Autókat, kereskedéseket rongálni szintén illegális. Idegenek Tesla kocsiaira lövöldözni, vagy azokat felgyújtani, az illegális. Másokat terrorizmussal fenyegetni, az is illegális. Ezek a cselekmények illegálisak, nem a bojkottálás vagy a csendes tüntetés. Itt egy eset, ahol egy férfi horogkeresztet rajzolt az ujjával egy Tesla Cybertruckra. Erre megjelent a jármű tulajdonosa, aki megdöbbent, mert ő zsidó ember, erre horogkeresztet rajzolgat valaki a kocsijára. Igaz, mostanában nagy divat lett a balliberálisoknál, hogy mindenre horogkeresztet festék szórozzanak, rajzoljanak, karcoljanak, fessenek. Ezt régen még antiszemita gyűlölet bűncselekménynek mondták, de mostanára valamiért nem bűncselekmény, hanem a sajtó és a média által támogatott ellenállás. Érdekesség, hogy nem csak a tulaj volt zsidó származású, hanem az az akkant is, aki felrajzolta a horogkeresztet a kocsi ajtajára. A rendőrség 90 perccel később le is tartóztatta az illetőt. Itt pedig egy férfi, akiről videó készült, ahogy egy Cybertruckot kergetett az utcán fényes nappal. New Yorkban volt, hogy tojással dobáltak meg Tesla kocsikat, de olyan is történt, hogy valaki a kezébe vett egy kutyaszart, és azt kenegette egy kocsira. Itt van még egy kulccsal összekarcolós eset, letartóztatták az illetőt. Itt meg egy videó arról, hogy egy transz nő oda sétál egy Teslahoz, és egy kulccsal teljesen összekarcolja a karosszériát. A Tesla kocsikban van egy rakás kamera, úgyhogy ezekről az emberekről rendszerint van felvétel. Ez az elkövető is híres lett, ha jól tudom, később meg is találta a rendőrség, de ha még nem, akkor megfogják, ugyanis hogy transz, és a tetoválásáról is készült kép, így nem lesz túl nehéz megtalálni. Itt egy másik. Az elkövető beáll a Tesla mellé, ami szépen videót készít a rendszámtáblájáról. Aztán kiszáll és összekarcolja itt, ott, meg amott. A kamerák pedig gyönyörű felvételeket készítenek az előadásáról. Sőt, nem csak videó készült róla, de valaki kérdőre is vonta, mert szemtanúja volt az esetnek, és ő is készített egy videót, ahol kérdőre vonta az elkövetőt. Itt egy felgyújtott kereskedésben lángolnak az autók. Itt van kettő eset, ahol összefesték szóruzták a falakat és az ablakokat. Mindkettő Tesla autókereskedés. Egy pasas Hawaiion fogta magát, odasétált egy Tesla autóhoz és ráköpött. Az egyik elkövető úgy gondolta, hogy Molotov koktéllal fog gyújtogatni. Kiment egy Teslás helyhez, felírta, hogy baszódjon meg Trump, és éljen soká Ukrajna. Aztán ugyan tényleg lángba borítottat mindent, de annyira jól sikerült neki, hogy még saját magát is felgyújtotta. A szemtanúk elmondták, hogy a fickó a támadás után úgy menekült, hogy közben égett a hátán a kabát. Nem sokkal később el is fogták a rendőrök. A szövetségiek emeltek ellene vádat, esélyes, hogy jó néhány év börtön vár rá. Itt egy még durvább eset.
Ha a kutyaszaros gusztustalan volt, akkor ezt figyeljétek. Illetve ha eztek, akkor inkább ne. Szóval a fickó meglát egy Teslát a parkolóban. Szándékosan beleszarik a gatyájába, oda sétál a kocsihoz, hátulról belenyúl a nadrágjába, kiveszi belőle a szart, és elkezdi rákenegetni a kocsira. Mindezt a kamerák előtt. Két esti talkshow műsorában is mondták a műsorvezetők szarkazmussal, hogy én nem támogatom az erőszakot, de gyújtsátok fel az autókat, miközben kacsingattak a kamera felé, hogy de, gyújtsátok fel, mint. A közönség meg veszettül tapsolt nekik érte. De akkor mi lesz, ha az autótulajdonosok megelégelik ezt, és elkezdik a vandálokat lelövöldözni? Az is vicces lesz majd, amikor vér folyik. A radikális baloldaliak térképeket is készítenek, amiken molotov koktélokkal jelölgetik a célpontokat. Nem csak a Tesla autókereskedéseket, hanem átlag emberek otthonait is feltüntetik a térképen, megtámadandó célpontokként, csak mert azoknak az embereknek Tesla autójuk van. A térkép egy weboldalon található, ahol a Tesla autótulajdonosok nevét, címét gyűjtik ki, és Molotov koktél a kurzor az oldalon. Egy texasi parkolóban 12 Tesla autóról lopták le a kerekeket, a többi autóról nem, csak a Tesla kocsikról. Mivel más autók kerekeit nem vitték el, ez elég egyértelmű, hogy nem sima lopás volt, hanem célzott károkozás, vandalizmus, politikai támadás, megfélemlítés. Ahogy az összes többi is. Az üzenet egyértelmű. Ha ilyen autód van, elkapunk. Itt egy térkép arról, hogy hol történtek eddig támadások, de ez a térkép igencsak hiányos. Az előbb említett texasi eset sincs rajta. Meg a kisebb rongálásokat be sem jelentik az átlag emberek. Ki tudja vajon hány támadás történt eddig összesen valójában? 100, 200, 500, még több. Itt bizony civilek és civil célpontok ellen történik erőszak és fenyegetés, és a motiváció politikai. A Tesla ellenes támadások mellett van tömeges svattingolás is, ami annyit tesz, hogy valaki nevében kívják a házhoz a rendőrséget, valami olyan szöveggel, hogy kinyírom a feleségem, fegyverem van, a címem X utca, Y házszám. Mire a rendőrség tökig felfegyverkezve kimegy, körbeveszik a házat, a háztulajnak persze fogalma sincs, hogy mi történik. Ha mázlia van, akkor nem lövik agyon, ha nincs szerencséje, akkor kivégzik a rendőrök. Mert előfordult már olyan is, nem is egyszer. Ezeket most konzervatív hírelemzőkkel, podcastesekkel, hírességekkel csinálják meg. Most ők ennek az áldozatai. Ez is a terrorizmus egy formája, hiszen a lényege a félelemkeltés, meg titkon azt remélik, hogy a rendőrök agyon is lövik az áldozatokat. Már több mint 20 ilyen swatting támadás történt az utóbbi körülbelül 2 hét alatt. Emlékszünk, hogy mi volt például 2016-ban a választások előtt? Azzal vádolták meg a Trump tábort, hogy majd ők a piros sapkáikban az ellentábort fogják erőszakosan támadni, megfenyegetni, terrorizálni, meglincselni, a Trump győz. Milyen érdekes, hogy 2016 óta ennek az ellenkezője történik, és pont a demokrata tábor tartja terrorban a Trump szavazókat. Meg most már van, hogy egymást is, mert sok Tesla tulajdonos az demokrata. Érdemes közben ránézni a demokrata párt támogatottságára is. Történelmi mélypont. A szélsőségesség elvette az eszüket, és a normálisabb, nem radikális demokraták is menekülnek a pártból, mert már nekik is elegük lett az őrületből, ami ott megy. Igazából Trump rengeteg hibát követel most, amit okosan, észszerűen kritizálva kihasználhatnának a demokraták, de ezt ők nem teszik, hanem helyette dühöngenek és gyűlölködnek, támogatják a teszlások és konzervatívok elleni támadásokat, éltetik a terrorizmust. Tömegével vannak olyan videók is, amikben Trumpot megöléssel fenyegetik, nyíltan, arcukat is vállalva, egymásnak menőznek vele, hogy ki fenyegeti meg jobban. I don't know if this is gonna get me banned or not, but Donald Trump needs to be fucking shot, guys. Someone needs to shoot him. És még csak most kezdődött el az új elnöki 4 év. Sőt, még tél van. Mi lesz, ha tavasszal jön a jó idő, és kisereglenek az erőszakra vágyó szélsőségesek az utcára? Szóval valószínűleg ez a mostani helyzet csak romlani fog.
Trump bejelentette, hogy vesz magának egy Teslát, mire a demokrata oldal azt mondta, hogy emiatt Trump egy béna autókereskedővé vált. Ez azért érdekes, mert Biden viszont tényleg beállt a Jeep mögé, és ő teljes erőbedobással reklámozta a Jeepet. De a demokratáknak az nem volt baja, nem kritizálták érte Bident, és nem hívták autókereskedőnek. A videó végére itt egy pasas, aki egy valódi észlény, elment egy autókereskedésbe, és az összes spórolt pénzéből vett egy Teslát, csak azért, hogy szétverje a parkolóban. Mutatni akarta, hogy ő milyen ügyes. Igaz, ezzel Muskot nem károsította meg, hanem inkább segítette. Amit megkárosított, az csak a saját pénztárcája.